Az orosz-magyar levéltári vegyes bizottság megállapodása értelmében Magyarország megkapja a II. Világháborúban szovjet táborokba került 600 ezer magyar azonosító kartonját. Róluk évtizedeken keresztül gyakorlatilag beszélni sem volt szabad, csak a rendszerváltozás után indult komolyabb kutatómunka. Mostantól a teljes orosz nyilvántartás elérhető lesz a magyar szakemberek számára. Ezzel folytatjuk, Barna. Köszönöm szépen, Földvár, innen Kis Réka, a Nemzeti Emlékezet Bizottság elnöke. Kezdjük csak, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Azon gondolkodtam, hogy miért most, 30 évvel gyakorlatilag a rendszerváltozás után? Hát ennek a kérdésnek a megválaszolásához sok összetevőt kell, azt hiszem, hogy egymás mellé tennünk, de talán a legfontosabb az az, hogy az a vegyes bizottsági munka, amit az orosz és a magyar levéltárosok között újraindult az elmúlt években, ez részben most hozta meg az eredményét. Azért látni kell, hogy itt nagyon sok, nagyon intenzív diplomáciai tárgyalás is van a háttérben, tehát ez egy szakmai tárgyalás, emögött azért ott van a moszkvai magyar diplomáciának a segítsége, és hát én azt gondolom, hogy kell hozzá nyilván emberi erőforrás, anyagi erőforrás is, hogy minden úgy összeálljon, hogy végül is az orosz kollégák úgy döntsenek, hogy ezt az óriási adatmennyiséget Magyarország számára átadják. Szóval sok összetevős a kérdés. Ha megengedi, egy kicsit tekintsünk vissza, hogy 90-es években, 92-98-ban már 60-valahány ezer karton irat átjött az elhunytakról. Annak a feldolgozása hogy áll? Így van, ugye ezt annak idején, ez egy szűkebb, tulajdonképpen a tizede a teljes anyagnak, azokról a magyar katonákról került át anyag, akik meghaltak a szovjet fogságban. Tehát ez a teljes magyar fogságba hurcolt, nem csak katonai, hanem civil lakosság egy nagyon kis szeletét, de fontos szeletét jelentette, akkor ezt a hadtörténeti intézet és levéltár munkatársai kapták meg, és a Gulág emlékév kapcsán, a Gulág emlékév évfordulójára föl is dolgozták. Tehát mintánk, módszerünk már van, hogy hogy kell egy ilyen hatalmas adatbázissal dolgozni, hiszen a Vegyes Bizottság magyar tagjai, a Magyar Nemzeti Levéltár, a Nemzeti Emlékezet Bizottsága és a Hadtörténeti Intézet és Levéltár munkatársai egy működő minta alapján fognak most egy sokkal nagyobb, tetemes adatbázisnak nekiállni. Több mint 600 ezer kartonról, adathalmazról van szó, és hát nyilván orosz betűkkel, cirillel van írva, ez is külön nehézséget okozhat, vagy ha okoz, nem tudom. Mégis milyen információkat lehet majd e kartonokból megszerezni? Ugye ezek a kartonok, ezek mindenkiről felvételre kerültek, aki bekerült a szovjet táborrendszerbe, tehát aki eljutott odáig, és mondjuk nem halt meg útközben a tranzit táborokban, vagy a kihurcolásnak a borzalmas körülményei között. Tehát aki bekerült a táborrendszerekbe, arról felvették a legfontosabb személyi azonosító adatait, hogy hol született, melyik, mikor fogták el, milyen volt a státusza, tehát civil vagy katona, ami nagyon fontos, hogy rajta van, hogy melyik táborba került, aztán utána melyik táborokban, ha meghalt, hol halt meg. Azt gondolom, hogy ez legalább 200 ezer magyar emberről, akik a táborokból nem tértek haza, nagyon fontos információ a családnak, a leszármazottaknak, akik sokszor azt sem tudják, hogy hol vannak eltemetve, elföldelve az egykori szeretteik, illetve nagyon fontos, hogy van egy szám. Ez a szám pedig utal további információkra, ugyanis mindenkiről, minden szeméről külön dossziét is vezettek, ami adott esetben 30-40-50 oldalnyi további dokumentumot, iratanyagot is tartalmazhat, és ez alapján további információk kérhetőek majd az orosz levéltárosoktól. Tehát nagyon sok lehetőségünk van, mind tudományosan, mind pedig a társadalom számára az információs kárpotlás szempontjából. Itt ön mögött látok egy kartont, és hát látszik az is, hogy cirill betűkkel vannak írva a nevek. Tehát ez a beazonosítás mennyire nehezíti meg? Elírhatták? Lehet, hogy nem hallotta jól. Hát nagyon, hiszen azért ezt úgy kell elképzelni, hogy egy kis katona, aki valahogy tudott írni cirill betűkkel,
fonetikusan hallás alapján leírt egy névet, mondjuk Ménfőcsanakot képzeljük el, hogy azt annak idején mondjuk valahol Dél-Szibériában hogyan írhatták le. Tehát nyilvánvalóan ez egy óriási munkát fog jelenteni most a magyar kollégáknak, hogy beazonosítsák ezeket a családneveket, településneveket, tehát hogy valós adatok kerüljenek majd aztán abba az adatbázisba, abba a magyar nyelvű adatbázisba, amit reményeink szerint aztán utána a nagy közönség számára nyilvánosságra hozhatunk. Tehát nagyon sok munka van még ebben, ami egyszerre igényel hát emberi erőforrást is, meg anyagi erőforrást is még. Együtt jön ez a hatalmas mennyiségű karton, vagy folyamatosan? Vagy már van is itt belőle? Hogyne, igen, igen, most már több mint a felét megkaptuk az oroszoktól, tehát 150 ezres adagokban küldik át a digitalizált másolatokat egy orosz nyelvű adatbázis kísérletében, és reményeink szerint decemberre az teljes 600 ezres adatbázis itt lesz Magyarországon. Hány kolléga fog ennek a feldolgozásán dolgozni, és nagyjából mennyi időbe kerül? Sok, mondjuk ezt. Még azért vagyok ebben kicsit bizonytalan, mert azért, ahogy mondtam, ez alapvetően az anyagi erőforrásoknak a kérdése, hogy mennyien tudunk elkezdeni ezzel dolgozni, hiszen itt többszörösen kell ellenőrizni, tehát, hogy nehogy téves adatokat hozzunk aztán nyilvánosságra. A kollégák abban reménykednek, hogy a legfontosabb alapadatokat, tehát a nevekről azért valami fajta elsődleges információt azt azért egy-másfél éven belül nyilvánosságra tudunk hozni, és 2-3 éven belül, ha minden úgy alakul, akkor el tud készülni ez az adatbázis. Én azt gondolom, hogy ez nem csak az orosz-magyar levéltári kapcsolatok történetében, hanem a 45 utáni magyar társadalomat ért óriási traumák és tabuk történetében is egy rendkívül fontos tabuoldás. Elnök asszony, köszönöm szépen. Én is köszönöm a lehetőséget.